Nézzük a Viewer ablakot. Lehetőségünk van a fájlok formátuma alapján szelektálni. Jelen esetben minden olyan formátum megjelenik, amit a Cubase támogat. Az ikonok ki- vagy bekapcsolásával választhatjuk meg, hogy az adott fájlformátum megjelenjene vagy sem. Az első ikon az audio hanghullámokat mutatja, ami lehet WAV, AIF, MP3 és a Cubase által támogatott egyéb hanghullámok. A második a MIDI formátumot, a harmadik a MIDI formátumban szerkesztett zenei részleteket, a negyedik a pattern bankokat, a következő ikon az audio sávokon alkalmazható kevert effekteket, mellette a VST pluginekre alkalmazható effekteket és VST hangmintákat. Az utolsó előtti ikon a Cubase által támogatott videóformátumokat jeleníti meg, az utolsó ikon a Cubase project fájlokat. A Cubase 5 telepítésekor a merevlemezre több ezer preset és hangminta került. Hogyan tudunk eligazodni ezek közt? Itt balról jobbra haladva szűkíthetjük a lehetőségeket, vagy akár át is ugorhatjuk a kategóriákat. Nézzünk egy példát. Rákattintunk a bassre, tőle jobbra már csak a bass hangmintákban talált alkategóriák jelennek meg. Ugorjunk a key hasábra, és jelöljük meg például a D hangmagasságot. Egy találat. Ha visszavonjuk a jelölést a bassről, akkor az összes olyan hangminta megjelenik, ami D hangmagasságban van. Ha a stílus hasábban megjelöljük a jazzt, akkor jazz stílusban a D hangmagasságú találatokat kapjuk. A keresőhasábokat konfigurálni is tudjuk. A hasáb jobb sarkában a kis nyílra kattintunk, és a megjelenő ablakban kiválasztjuk a kívánt pontot. Én most a tempópontot választom. Jelen esetben jazz stílusban, D hangmagasságban, 108 BPM-en 2 találat van. Ha a keresős módszert részesítjük előnyben, akkor kattintsunk a Details fülre. Kattintsunk ide, és keressünk rá például a dobokra. Aktiváljuk az audio szűrőt. Itt szerkeszthetem a kereső tulajdonságait, kiválaszthatom, hogy a keresendő szót miben keresse. Például keresse a nevében, kategóriában és az alkategóriában. Automatikusan frissíti a keresést. Ha például egy groove-ot keresek, akkor akár a tempója alapján is tehetem ezt. A keresőszerkesztőben kiválasztom a tempót, beírom a sebességet, és kiválasztom a hangmintát. Egyszerre 6 keresőt tudunk aktiválni. A pluszjelre kattintunk, és megnyílik egy újabb kereső. Kalibráljunk a hangmagasságra. Ehhez a key pontot kell kiválasztanunk, ahol beírjuk a kívánt hangmagasságot. Erre az ikonra kattintva törölhetjük a hangminta szűrő beállításokat. A hangminta elrendezéseit is tudjuk rendszerezni. Ha a name-re kattintunk, akkor a találatokat név alapján fogja csökkenő vagy növekvő sorrendbe rendezni. Ugyanígy bármelyik kategória alapján rendezhetünk. Nézzük a Scope ablakot. Bal sarokban látjuk a lejátszó gombot. Mellette a Stop gomb, a pillanat megállító gomb, az ismétlő funkciót bekapcsoló gomb, és végül a hangminta lejátszási hangerejét állító potméter. Az ablak jobb oldalán 3 ikont látunk, az első ikon aktív, így a hangminta kiválasztásakor automatikusan elindul a lejátszás. A középső ikon a projektünkkel szinkronban fogja elindítani a hangmintát. Bekapcsolásával a harmadik ikon is aktívvá válik. Ez további szinkronizálást eredményez, így nem csak a szinkronindítás valósul meg, hanem a hangmagasságot és a tempót is összeilleszti a projektünkkel. Hogyan tudjuk ezt alkalmazni a gyakorlatban? Első lépésként keressünk egy ütemet. Ha megtaláltuk, egyszerűen behúzzuk a szerkesztő felületre. Keressünk hozzá egy basszus loopot,
és egy fő témát. Változtathatjuk az audiósávok hangmagasságát. Keressünk pár effektet az audiósávokra. Beállítjuk a szűrőt, hogy a keresőben csak a csatorna effektek jelenjenek meg. Szintén kihúzzuk a szerkesztőfelületre, viszont most a kívánt audiósávra tesszük rá. Ugyanígy kereshetünk VST hangszíneket. Aktiváljuk a VST plugin szűrőikonját, így már csak a hangszíneket látjuk és a VST pluginek effektjeit. A kiválasztott hangmintákat automatikusan a MIDI billentyűvel tudjuk vezérelni. A Scope ablakban most nem a hanghullámot látjuk, hanem újabb lehetőségek nyílnak meg számunkra. Továbbra is megmarad a hangerő szabályzó, alatta a MIDI inputot látjuk, ami aktiválva van. Ha kiválasztunk egy hangszínt, automatikusan betölti. Előfordulhat, hogy a kiválasztott hangszín nem szólal meg, vagy nem töltötte be, ekkor a MIDI inputot ki- és bekapcsoljuk. A Choose MIDI File-ra kattintunk, ami lehetőséget ad arra, hogy a MIDI fájlokat betöltés után az adott hangszínnel lejátsza. Megnyitjuk a kiválasztott MIDI fájlt. A Play gomb bekapcsolásával megszólal a megadott MIDI a kiválasztott hangszínnel. Választhatunk másik hangszínt is, a MIDI fájlt nem kell újból betölteni. Sőt, ha új projektbe kezdünk, vagy újra megnyitjuk a Cubase-t, a betöltött MIDI fájl szintén a rendelkezésünkre áll. Ha kiválasztottuk a hangszínt, szintén behúzhatjuk a szerkesztő felületre, vagy kétszer rákattintunk. Ekkor automatikusan megnyit egy instrumentsávot, és hozzárendeli a VST hangszert és a kiválasztott hangszínt. A rekord gomb lenyomásával rögzíthetjük a dallamot anélkül, hogy kilépnénk az ablakból. Kereshetünk újabb hangszíneket, és az adott eljárással építhetjük tovább a zenénket. Ezekkel a módszerekkel sokkal rövidebb idő alatt fejezhetjük ki kreatív érzéseinket.